Rodalinda, ülsz most a vibrátorba vagy a famba? Bejöttem ide jó gyerekeskedni, morabotokat gyűjteni, aztán erre teszed magad össze-vissza. Lukrécia genyó. Beindítasz. Na, nem bírok a vér. No, te nem, gyere, ordíts a fülem. Nem, mintha meghokiz, csókollak szerelmem, meghokizni, lá! Mindjárt jövök, Maci. Csókollak, jó, még úgy mondja Maci. Csak mint a cápák. Igen, Zakeusz geci. Zakeusz geci, a rossz bajtú vergőgyél. Toroggyikot kapják. Egy romantikus kutyapózba, Nick, fogass! Ja. Jaj, Nick, a másik a csúcsfejű! Ide mutasd, ide. Elnyom a faszomat, a nyúlfejet. Szávasz, öcsköszön. Halljál meg te is reggelre, se csúri, se bátor. Mész a cigányokkal lopni, hova mentek? Kukorikába? Zakeusz, hova mentek lopni? Romantikusan néztetek most egymásra. Csókoljátok már meg egymást, mere. Még avaz lenne rá! A bajuszos lenne rá, gyerekek! Halljak meg, hanem a bajuszos úgy nézett óra arra, Geci, hogy meg akarta csókolni azt a kutyát! Vagyok én? Aha. Hogy vagyok én? Hát azt kérdezem, hogy vagy verjem a f***ot a szádba. Mi van, be vagy rúgva, te retkes körmű, Geci? Vigyázz, ma oda megyek, és szétverem a fejedet! Hát, szopsz, te fog tündér, Geci! Pissiek a fejedre! Én meg szarjak bele a szádba, te kóborkutya! Képzeld el azt, hogy nyered le a kaját, mint a szaromat tennéd, azt nyered lefele! Menj te, Geci kutya! Te szarevő, Geci! Where are you from, bro? Pakistan. Nice. Do you speak English? No. Can I ask one question, bro? What the fuck happened with your eyes, bitch? Hát most engem néz, mora, vagy mit néz ez a pisztoly szemű? Are you looking at me, bro?